Üdvözlöm, tisztelt érdeklődő! Következő rövid bemutatónkban megismerheti a Revolution Software Kft. Legújabb termékének, az Easy Company családnak főbb funkcióit. A kis és középvállalatok számára tervezett szoftver az adminisztrációs folyamatokat hivatott megkönnyíteni, jelentősen lerövidítve az arra fordított időt. Az Easy Company jelenleg 4 fő modullal rendelkezik: szabadságnyilvántartó, feladatkezelő, tárgyalási napló és projektkezelő program, melyek együtt, illetve igény szerinti kombinációban is megrendelhetőek. A felhő alapú megoldás és a könnyen kezelhető online felület lehetővé teszi, hogy az alkalmazást bármikor, bárhonnan elérhessük. A rendelkezésre áll internetkapcsolat és a megfelelő számítógép, okostelefon vagy táblagép. Bejelentkezés után az egyes modulok fő funkciói azonnal elérhetőek. Szabadságnyilvántartóval néhány kattintással igényelhetünk és bírálhatunk el szabadságot, illetve listás vagy naptárnézetben áttekinthetjük az alkalmazottak, kollégák szabadságait. A feladatkezelőben gyorsan és egyszerűen oszthat ki teendőket, azok elvégzését nyomon követheti, folyamatokról, határidőkről kimutatásokat készíthet. Az egyes eseményekről e-mail értesítő kérhető. A projektkezelő segít a hosszantartó megrendelések, árajáratok áttekintésében, rendszerezze ügyfeleit, projektjeit. A rendszer a kapcsolódó számlák nyilvántartását is lehetővé teszi. Végül a tárgyalási naplóban felvehet saját teendőket, ütemezheti találkozóit, illetve rögzítheti a megbeszélésekhez, ajánlatokhoz, projektekhez kapcsolódó fontos információkat. Kérem, látogasson el honlapunkra, ahol egy rövid regisztrációt követően ingyenesen kipróbálhatja termékeinket. Köszönöm figyelmét!